Vasas, Somogy és Hird nagyon erős identitású bányász települések. Bányász dinasztiák lakták be Pécs kelet ezer részét. Ez az erő mindenek előtt a nemzeti osztályhoz való tartozás. Emlékeztetett Hoppál Péter, kultúráért felelős államtitkár, Pécs országgyűlési képviselője, a Nemzeti Összetartozás napján tartott ünnepségen. A vasasi bányász közösség úgy azonosítja magát, mint akik itt voltak 101 évvel ezelőtt, amikor az elcsatolt, a szerbek által Magyarországtól elcsatolt és három évig Magyarországhoz nem tartozó Pécs és Vasas-Somogy-Hird térsége visszatért a hazához, amikor bevonultak a Horthy nemzeti hadseregének tagjai észak felől, akkor a bányászok mentek előttük, és a bányászzenekar, a vasasi bányászzenekar fújta a menetzenét. Ez az ő örökségük. Mindenféle korszakok követték egymást. Trianoni szétszakítottság, náci diktatúra, majd a 40 éves kommunista diktatúra. Az itteni bányász leszármazottak mégis itt vannak, ragaszkodnak a nagyapáik által vallott értékekhez, tette hozzá az országgyűlési képviselő. A trianoni megemlékezést a Vasasi Szent Borbála Egyesület szervezte a Pécs Vasasi templomkertbe a Trianon emlékműnél. Sok fiatal látogatja a rendezvényünket, igyekszünk őket is belevonni különböző műsorok formájába, és ha lehetőség és mód van, akkor határon túli magyar testvért is igyekszünk meghívni. Az utóbbi 5 évben elkezdtük a nemzeti összetartozás fáját elültetni itt a templomkertbe. Először kezdtük Erdéllyel, utána Felvidék, Délvidék és Kárpátalja. Ezzel is a nemzeti összetartozást erősítve. Az ünnepség során Szent Péter horvátországi református püspök is mondott beszédet. A megemlékezés végén elhelyezték a kegyelet koszorúit a Trianon emlékműnél. Az emlékezés többek között a Vasasi Bányász Fúvó Zenekar tette teljessé.